Sziasztok! Üdvözlök ismét mindenkit bemutató videóim következő részében. Már erről a félig nyitott sisakról lesz szó, ami drifteléshez készült, de nem a sofőr fogja hordani, hanem az, aki mellé be fog ülni, mikor elviszi őt a drift taxi, és a utas védelmét fogja szolgálni. Ilyen egyszerűbb designról van szó, ami készült. Amit tudni kell róla, hogy az autó szürke, épp ezért gondoltam azt, hogy az alapszín is szürke lesz, de gyöngyház szürke, szóval azért ilyen csillagos, vannak benne ugye azok a csillagos pigmentek. Aztán kicsit belekevertem a driftelést is, valamint a tulajnak a karján Anubis van tetovalva, épp ezért gondoltam át, hogy a Anubist ráfestem, és úgy, mintha húznak ki a lelkeket az emberekből, mégpedig a driftelés felé. A hátulján pedig azért van a mérleg, mert ha valaki utána olvas, hogy mi volt Anubis dolga, akkor lényegében ő mérte ugye az emberek szívét, mikor átmennek a más világra, hogy mennyire voltak jó emberek, vagy mennyire nem, és hogyha a szívük súlya megegyezett egy toll súlyával, akkor ők jók voltak, ha viszont nehezebb volt, akkor lényegében rossz életet éltek. Na és akkor azért is a mérleg úgy gondoltam hogy azért festem rá, mint ugye az autó, amivel driftelnek is lehető legjobban ki kell lenni egyensúlyozva, hogy jól lehessen kezelni. Szóval lényegében kiegyensúlyozottság szempontjából festettem oda. Ezen a felén csak ilyen sziluettként nehezebben kivehető. Itt van ugye az a autó BMW, az a driftel, akkor mint hogy előre. Itt pedig hátulról, hogyha hátulról lehetne látni, hogy keresztbe áll, és akkor, hogyha balról nézünk a sisakra, akkor elejét látjuk, ha jobbról, akkor ugye az autó hátulját, valamint itt a tetejénre festettem ezt, amit mondtam, hogy ugye az emberekből a lélek, ahogy távozik éppenséggel a driftelés felé. A két oldalon pedig csak ilyen egyszerű minta, ugye ugyanúgy az Anubis mintázata, a kicsit agresszív stílusban, és akkor azért ezt még elfelejtettem mondani, hogy a szín, a kék és a sárga, azért választottam a szürke mellé, mert Anubisnak főleg ezek a színei, a kék és a sárga, a rikítós pedig azért, vagyis fluoreszkáló, igen, mert hogy jobban világít a szín. Szokásos használni drifteléseknél, és akkor azért gondoltam, vagyis a drifteléseknél szokásos használni ezt a színt a drift autók dizájnjára, és épp ezért gondoltam hogy én is akkor ezeket a színeket fogom használni hozzá. Hátul is ugye a Anubis található, ahogy éppenséggel, mint már említettem. A mintázatot ugye az egyszerű mintázat, azt majd a videóból kiderülhet, hogy lehet ilyen textúrát csinálni. Lényegében, ami munkafolyamat volt, becsiszolás, kicsit rossz állapotban volt a sisak, úgyhogy kellett rajta javítani, így gittelés, stb. Becsiszolás, aztán alapozás, utána szürke szín, rá szürke gyöngyház, azután pedig feketével már ugye az Anubis detailok, főleg a fluoreszkáló szín alá fontos, hogy fehér legyen fújva, mert hogyha ezt ráfújtam volna így feketére, akkor nagyon nem lehetett volna látni, és akkor először alapokat a fehérrel fölfújtam, mint például ugye ezeket minek mondjam, ilyen füstszerű valami, itt a hátulján és valamint mindent először ugye fehérrel, aztán ugye megszíneztem a sárgával és a kékkel, azután pedig még itt egy kicsit a kontúrokon javítottam hogy jobban lehessen látni, szebb legyen a hátulja. Lényegében ilyen egyszerű design, gyorsan is elmagyaráztam, szóval
Köszönöm szépen, hogy velem voltatok ismét, találkozunk legközelebb is, addig is minden jót, sziasztok!